Egy nappal a műkorcsolya EB rajtja előtt a Sportmúzeumban rendhagyó kiállítással, a Korcsolyázás annó tárlattal indult a keddi sajtótájékoztató. A kiállítás a sportág magyar sikereit mutatja be az érdeklődőknek. Az eseményt megtisztelte több korábbi kiváló magyar versenyző is. Nem véletlenül vágott bele a szövetség az Európa-bajnokság szervezésébe. Sikerült elérni azt, hogy ma ebben az évben a boxnak a költségvetése olyan 550 millió forint lesz. Én úgy érzem, hogy minden rendben van, minden a helyén van, elkészültünk. Én azért izgulok, hogy sikeres Európa-bajnokságnak adhassunk otthont. Nyilván az elmúlt években már nagyon komoly tapasztalat halmozódott föl, hiszen megdupláztuk a sportversenyek számát, tavaly is nagyon-nagyon sok Európa-bajnokságot, világbajnokságot rendezhettünk, birkózásban, judóban, vívásban, short trackben, tehát ezen az úton elindultunk. Szerintem egy államnak törekedni kell arra, hogyha sportoló nemzetet épít föl, már pedig ez a célunk, akkor adjunk is otthont világversenyeknek. A hazai szövetség szerintem kiváló munkát végez, élt ezzel a lehetőséggel, megpályázták, megszereztük, és meg fogjuk rendezni, én bízom benne, hogy sikeres Európa-bajnokságnak adhatunk otthont. Bár éremesélyesünk nincs az Európa-bajnokságon, azért lesz kiknek szurkolni. Arra biztatok mindenkit, hogy szorítson Forgó Kristófnak is, akinek ez az első nagy megmérettetése, kontinens versenye, és hát hogyha Kür tudna futni, és még nagyon fiatal versenyző, tehát most ő neki abszolút a színeit kell megmutatni, vagy letenni a névjegyét az asztalra, és hát a Turóci Major kettősnek is nagyon fiatalok ővék, a jövő 4-5-8 év, attól függ, mennyi van bennük lelkesedésben, már nagyon, nagyon lelkesek. Tehát én azt gondolom, hogy ez abszolút a jövő felnőtt generációja, és a fiatalok között, akik majd jövőre, azután tudnak indulni akár hazai rendezésű versenyeken, hiszen 2015-ben szinkron junior világbajnokságot rendezünk, 2016-ban pedig junior műkorcsolya és jégtánc világbajnokságot, tehát azokon már aztán komoly eséllyel tudnak indulni, nagyon tehetséges fiatal generáció bontakoztatja a szárnyait. És milyen célja lehet még az Európa-bajnokságnak? Megmozgatja a korcsolyát szerető embereket, megmozgatja a szülőket, azokat a pici gyerekeket, akik majd itt helyszínen látják, vagy a televízióban nézik az eseményt. Biztos vagyok benne, hogy ha ügyesen kihasználjuk ezt a lehetőséget, akkor ebből egy 3-5 év alatt az újabb magyar csillagok megszülethetnek, és 2 év múlva junior világbajnokság lesz Magyarországon, úgyhogy lehet, hogy akkor már nem csak a jelenlét, hanem az eredményes jelenlét is ott lesz. Nagyon örülök, hogy újra Magyarország rendezheti az Európa-bajnokságot. Nagyon nagy sportdiplomáciai siker, hogy itt lehet Európa krémje, és nagyon remélem, hogy szép élmény lesz a nézőknek, és nagyon sokan kilátogatnak, hiszen élőben karnyújtásnyira látni ezt a sok nagyon tehetséges fiatal, tényleg óriási élmény. A szerdától vasárnapig tartó kontinens viadalra jegyek korlátozott számban még kaphatók.